Én nem eszünk. Úgy látom, hogy én leszek a vállalkozószerem, aki De ha odaállnánk a másik oldalra, és innen videóznak, akkor jó lenne a fény. Akkor menjetek oda a másik oldalra. Én már innen gondolok. Jössz vissza, vagy nem? Jó, mert szerencsétek van, mert onnan fúj a szél. Várjál. Videózó? Még én is hányni fogok akkor. Igen, én mint a gyerekek, esküszöm. Lehet, hogy nem is büdös. Aha. Jó van. Na lássuk. Uha. Szabad. Közelebb. Még rendesen sziszeg. Kemény szaga van. Habadból. Az. Nem szólt olyat, azt hittem, hogy na jó. Leengedtem. Megegyük az oh! Jó. Fú. Basz meg, ez tényleg büdös. Érzed? Sejkedjél már! Azt a recsár! Világoztatok! Ez most komolyan? Úgy, mint turkálj benne! De nem kell az egészet, szerintem nem kell nylonra, vágjuk szét, mert az úgyse fogod izé. Kap be. Annyira nem biztos. Igen? Hát ezt meg kell, Rácsapok a kezemre, komám, akkor izé van. Vágd meg, hát én akkor át nem eszek meg. Én se. Abban nyugodt lehet. Fogd meg a kezeddel. Hát hogy ne, azon gondolkoztam. Majd utána bemegy, azt megnyisd. Annyira nem biztos. Akkor kap be. Megeszitek, ha felbontottátok. Hú, most jön a rohadszor. Na? Várj, de nem tudom átszúrni se, hát. Mint az állat. Igen? De milyen rothadt íze van? Sós. Figyelj csak! Így nem annyira veszélyes, elmondom neked. Én rosszabbra gondoltam. Én is. Én is Mint amikor a vákuumfóliás csirkehúst kiveszed, és meg van picit pimpósodva. De semmi extra. Nem jó ízű. Na, egészet kell megenni, meg kell enni. Azt meg a faszot. Hát ezt nem tudom, hogy tudják megenni. Az íze se jó. Pirítósat. Azt mondták, hogy egyébként jó íze van, de... Pirítósat teszik rá amúgy. Ezt. Kap be, Peti. Figyelj csak, így nem veszélyes. Na jó, egy életem, egyalálom. Így is arrébb megy hozni. Hol elkötni? Köpheted. Azért van egy erőteljes lábszaga. Maradjunk annyiba. Inkább lehet. Ne? Egyed. Peti, egyed. Most már kóstold meg te is. Nem leszek a rossz. Mikor bekapod, akkor már a hú rohadt hús. Hú, na. Rajtad a világ szeme. Toljad. Szerintem ne gondolkozz. Ne gondolkozz rajta, mert rosszabb. Elpeti. Az elég durván így ilyen lábszaga van egyébként. Nem a szaga, a szaggal nincs semmi baj szerintem. Hát a szaga is durva azért. Pezseg, Az íze. csíp. Nem, a fú rothadt, wow. Ez az. Gyere Berni, kóstold meg. Jaj! Gyere. Berni. Ki is raktad? Ki is raktad, Peti? Gyere, ne gondolkozz, bevágjuk konzervvel. Szabad venni. Figyelj, már hova lettek az emberek? Valamit kéne. Kutyának se jön be, úgy látom. Biztos, hogy nem. Nem tudod,